Szeretnénk most eljátszani nektek a Ludas Matyi című mesét. Szeretném, ha nagyon figyelnétek. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy gazda asszony. Ennek az asszonynak volt egy fia. Ez a fia az én kis gazdám, Ludas Matyi volt. De képzeljétek, olyan lusta volt, soha nem csinált semmit. Csak mindig heverészett, feküdt, ezért az édesanyja mindig csak veszekedett vele. Jaj, Matyikám, mi lesz így belőled? Nem kellene valami hasznos dologgal eltöltened drága időt? Édesanyám, hát én még gyerek vagyok, megvan a maga elfoglaltsága. Persze, persze. Nyáron csak lógatod a lábadat, télen meg a kemence mellett ülsz, amit én fűtöttem be neked. Jaj, édesanyám, meglátja, majd egyszer büszke lesz rám. Még szemtelenkedsz is? Lódulj a szemem előtt! Jaj, mit csináljak, Mártonkám, mit csináljak, hogy büszke legyen az én édesanyám? Kitaláltam, elmegyek a döbbögi vásárba, és eladom ezeket a szép ludakat. Eladod át, a süveged alól a tetveket. No, de hát édesanyám, nem azért nevelte ezeket a szép ludakat, hogy erre pénzt csináljon belőle. Azért persze, azért neveltem. Na, édesanyám, talisznyába tegyek sót, borsot, szalonnát, kenyeret, fokhagymát, na meg egy kis jó kis borocskát is. Jó lesz. Na eredj, fiam! Na, édesanyám, de viszont Mártonkámat nem adom el. Olyan szép fehér, olyan szép kövér. Hát olyan legszebb, Ne fogdossam helyettet? segíthet, édesanyám, segíthet. Na de Isten áldja, édesanyám, még napjuk előtt oda kell érnünk. 100 liba egy sorban, mennek a vásárba. Elmegy a búnák, jaj de tegesen jár. 100 liba egy sorban, mennek a vásárba. Elolvad a búnák, jaj de tegesen jár. 100 liba egy sorban. Mézes kalácsot vegyenek, itt a frissen sütött mézes kalács, csizmát, bocskor, kinek mit enged a pénztárcája. Mi a helyzet, Vargáné? Talán az ura magát küldte ki árulni a portékát. Nem küldött, az jöttem én magamtól. Kinek a posztó, kinek a vászon? Tessék csak, tessék! Úgy látom, már jön is az imádott döbrögi uraság. Hát, szereti ünnepelni. Sok az adod a feléért? De, hogy adom, édesapám lelkéjét se adom egy orossal lentesen. Nem-e? Hát nem tudod, hogy itt én szabok feltételeket? Vedd el tőle, István! Hol itt az igazság? Hol itt az igazság? Én vagyok az igazság! De ami törvény, az törvény. A törvény? Az kell neked a törvény? Na István, mondd meg neki, mi a törvény! Mári. A döbrögi vásár rendelete alapján meg arra mindent. Na, 25 botütésre? Ez itt a törvény, fiacskám! Na, csapd meg őt, István! Micsoda, én nem megyek! Nem megyek!
fizetés, köszönöm. De írja csak fel a kapufél fára, hogy Ludas Matyi 3-szor veri kendenek vissza. Még hogy 3-szor, még hogy Luda. Jó, legalább csak Mártonkám meg lenne, az én szép Ludacskám. Jaj, Mártonkám. Matyi, mi történt veled? Ez a gonosz döglöki elvette a szép Ludaimat, és 25 botütést vett rám. Jaj, te szegény. Nem baj, Mártonkám, nem baj. Visszajövünk mi még Döbrökbe. Kitalálta még valamit? Szegény gazdát képzeljétek el, nem mert hazamenni. Se Ludai nem voltak, se pénze nem volt. Így hát úgy gondolta, elmegy világba. Sok-sok mesterséget kitanulták, de most, miközben átépítette a Döbrögi uraság a kastélyát, hallotta, hogy építkezés folyik Döbrögön, úgyhogy olasz ácsmesternek öltözött, így álcázta magát, és így fog pórul járni Döbrögén. Gyerünk ebben! Éken a kezetek alatt a munka! Nem mondjátok, sok miatt építitek, na! Gyerünk, gyerünk! Dolgozni! Ülj le. Na, István, hogy áll a munka? Igen, uram! Jelentem névnapja alkalmára, tiszteletére, készen lesz! Na, remélem, csak fürgén! Dolgozni, most vagy az! Buongiorno, buongiorno. Problemo, gerendo. Igen, uram! Ki ez? Az mit akar itt? Ki maga és mit akar itt? Én lenni olasz ácsmester. Azt mondani ácsmester. Problemo, gerendo, problemo. Kellene tegerlo, lavello, problemo. Úgy kapiszkáló vagy, hogy elkillem, vagy lavor, meg bedel. Labor meg veder? Hát azt mondta, hogy ácsmester, annak meg szekerce kell. Ő mondta. Problemo, gerendo, problemo. Ez lenni. Nem castello, hanem Isztán. Jaj, Istenem, hát magam választottam a fákat. Mi nem jó rajta? Túl kicsi, túl hosszú, túl kövér. Na, akkor jöjjön velem, kellett. Menjünk el az erdőbe, megmutatom, milyen fák vannak ott. Na, majd kiválaszthatja magának Aventi, megfelelő. aventi, aventi, Gyerünk, gyerünk! Ugye a mester, gyerünk, gyerünk! aventi, aventi. Oh, bravissimo. Pam, pam. Azt vágjátok, pám, pám. Oh, bravissimo. Pam, pam. Én. Pam, pam. Dolgozzatok, dolgozzatok! Problemo. Nem lenni gerendo. Gerendó, hát Problemo. választom, Meister uram! Oh, bravissimo, bravissimo, gerendo. De lenni 3-or. Ez 3, megvan ez, 6 öl is. Na nézzed, hogy megy, jöjjön, fogja meg! Aj, mit csinál Meister uram? Popello, Mit csinál maga velem? Miért vezet ide? Meister uram! Jaj, Istenem, segítsen valaki, miért? nézzen csak ide, Döbrögi uraság! Nem vagyok én olasz ácsmester, hanem csak a Ludas Matyi, aki az első ludakáráért jött. És most 25 botütést fog kapni. Popello, popello! Egy, kettő, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
hallgatott. Nem hallgatott, de... Nem találtak orvost, aki meg tudta volna gyógyítani. De ekkorám az én kis gazdám Ludas Matyi, képzeljétek el, hogy éres, éves orvosnak költözött le, és így jött el, hogy segítsen dögrögni a baján. István! Igen, uram. Jaj, keríts nekem valami orvost, aki az én bajomra tud egy orvosságot, mert itt halok meg. Hazamegy erre, amit nem találtam. Igenis, uram. Ó, uram, kerítse ki, nyúl. Te orvos vagy? Te orvos vagy? Te orvos vagy? Hova mennek orvos? Te orvos vagy? Bocsánat. Ki mondja? Én lennék. Dr. House. Én lenni doktor. Bocsánat, uram. Jól, nem doktor. Nem is vártam. Jaj, megkérdezted, hogy nem ő a Ludas? Te vagy a Ludas Matyi. Nix Ludas. Én lenni Dr. House. Házi orvos. Azt mondja, hogy a házi orvos. Lenni beteg? Lenni beteg? Nem bánom én kicsoda, de meg tud gyógyítani. De bocsánat! Hányulka van magára? Hány, zwei, drei, vier, De ronda! Meg tud gyógyítani, vagy nem? Meg! Kellene gyógyfürdő! István, itt nézd! Igenis. Nem is. Két van. Mindenki. Nem mondani, mit félre? Kell nekem macska gyökér, ördöghája, kutya gyenge vakarék, mindegy is kék marék. Kék marék? Kakarék. Mit csinál, Meister uram? Csinálok én jó kis pakolás, jó kis elpakolás. Micsodát? Jó kis elpakolás fogok eldögölni uraságot csinálni. És az jó lesz? Nézzen csak ide dögölni uraság. Nem vagyok én német házorvos, hanem csak a Ludas Matyi, akitől a ludait elvette. Jöttem a második áram, a ludak áráért. Na, csak ne rúgkapáljon, ne rúgkapáljon. Egy, kettő, tegyük el a ludakát, tegyük. Igazi arany. Dögögi uraság. Én a fizetést köszönöm, majd még egyszer találkozunk. Meg ne lassan, meg felakasztatnak! István! Hol vagy már ilyen sokáig? Na csak most, hogy jöttem, arra meghoztam. Jó, Mi a is? Két marék. Ez micsoda? Gyógyfürdő. Jaj, Két marék. nem kell adnám, István. Lát, megint túljárt az eszünkön.
Ez az akasztófa virág! Jaj, segíts! Segíts, István! Alig élek! Jaj, megkeserügyeznék! Még egyszer a szemem elé kerül! Kerestették Ludas Matyit, és képzeljétek, az én gazdám olyan cseles volt, hogy úgy el tudott bújni, hogy nem találták meg. De egy év múlva újra vásárrendeztek Göbökben, és az én gazdám most megint nagyon résen volt, és nagyon figyelt. Mézes kalácsot vegyenek, itt a frissen sütött mézes kalács, csizmár, bocskor, kinek mit enged a pénztárcája. Tessék csak, tessék! Mennyiért adod ennek szép lovaknak? Ó, hát ez egy 100 veszek. Megteszel valamit? Adok én érte 100 aranyat? Mi lenne? Látod azt a tornácot? Ha elé vágtad, és elkiáltod magadat, hogy te vagy Ludas Matyi, és a harmadik verés miatt jöttem, akkor adok neked 100 aranyat. Rendben van, ha tényleg te úgy csak ugyan te vagy a Ludas Matyi, megcsinálom. Én vagyok fajtás, én vagyok, de aztán vágtas, mert ha az István elkap, akkor lesz nem ulas. Ne félts te engem, megoldom. Tudod-e, ki vagyok, uram? A Ludas Matyi, én vagyok. A harmadik verés sorozában jöttem. Aj, István, hallottam! Kapd el, István! Azt, ha elkaphatnám még egyszer a kezem közé. Jaj, többé az egyik fajtásom, Ludas Matyi, én vagyok, jöjjön csak, jöjjön csak! Ideni? Feküdjön meg, lassan! Nehogy hozzám benyúlni! Nehogy még egyszer hozzám benyúlni! Ami törvény, az törvény! Nem kapjuk el! Meglógott! Jaj, persze, meglógott, hiszen nem is jaj, az itt volt! Jaj, ma megint! Nem látod! Elvett megint! Látom, Ronda! Betartotta az ígéretét! Háromszor jött vissza! De hát többet nem jött, de csak egyszer kaptam el. Megölött! Megölött! Jaj, jaj! Na hát így járt fordul az én kis gazdám Dögös-Uraságon, így, hogy hazament boldogan, és a gazdasszonyát gazdagasszonnyá tette. Boldogan éltek, még meg nem haltak. De itt a vége, és semmi.
történeted Ötögivel. Tapsoljanak. Zöldökben, uram. Tapsoljanak.